Szép napot, szeretném bemutatni ezt a viszonylag egyszerű, de a maga kategóriájában különleges kis Akai APA 201-es lemezjátszót. Igaziból ez a Videoton Toronynak volt a készüléke, japán-magyar tervezésű. A magyar tervezés meg is hozta a bizonyos előnyét, majd meg fogom mutatni a videóban, hogy miről beszélek. Szép állapotban van, igaziból egy Akai PC33-as vagy 35-ös, ha jól látom, tű van rajta. Felépítését tekintve direct drive-os, alumínium tányérral, egy carlift, ilyen pici kis kapcsoló lehetőséggel, sebesség, illetve félautomata lévén egy cut per return, tehát a emelés, illetve visszatérés. És itt jön az érdekesség, amit egyébként hasonló kategóriában, még például a PL200-as általán nagyon kedvelt lemezjátszó sem tud, sem a többi sem, hogy a visszatérésnél a kart ugye nem emeli föl, csak amíg visszaviszi a helyére, de amikor a helyére kerül, akkor leengedi. Na most ez a készülék, mindjárt megmutatom, ott hagyja, tehát sokszor kerül az ember olyan helyzetbe, hogy elfelejti, hogy úgy hagyta ott a lemezjátszót, hogy véget ért a lemezhallgatás, és most legközelebb ráhelyezi a lemezre a tűt, akkor hopp, rá is pottyantja, mert ugye a carlift az nem emelte föl. Most nézzük meg, majd lemezen tudom ezt bemutatni, nyilvánvalóan. Mindjárt felrakok egy lemezt, és akkor be fogom ezt a lehetőséget mutatni. Most tehát akkor nézzük, miről beszélek. Elindítom a lemezt. A carlift az szépen finoman ereszkedik. És természetesen föl le. És amikor megnyomtam a visszatérítést, akkor már lehetett látni, nem is figyeltem, de visszahúzta a fölemelt állapotba a tűt. Ezt mindjárt végállásnál is kipróbáljuk. Tehát véget ért a lemez, és nézzük meg, hogy amikor felemeli a kart, akkor maga a carlift is visszatér a kiinduló pozíciójába, tehát megvédve ezzel azt, hogy ha esetleg nem vagyunk ott a lemeznél, amikor véget ért, a következő indításnál nem tudjuk rápottyantani a lemezre a hangszedőt, ami azért kifejezetten előnyös tulajdonság, mind a lemez, mint a hangszedő védelmében. Gyakorlatilag ennyit szerettem volna bemutatni, esetleg még annyit, hogy a sebességtartás tekintetében egyébként hozza a PL200-as értékét, tehát ez a 0,0405 lemértem androidos programmal,